No, császtok! Csá mindenkinek! Itt Bluey! Ki megkérdezni, Dia hol van? Amúgy őszintén én sem tudom. Bezártam a pincébe. Tudom hol van. Bent van a pincénkbe, gyerekek. Mostantól egy Bluey van. Sajnálom. Mi a fene? Jobban laggolok, mint az élet, gyerekek. Na. Milyen a zene a háttérben, jó? Gyerekek, élvezitek? Yep. Azt már nem szem ki, odaig már lusta vagyok felmászni. Buksi! Buksi! Oh, Buksi! Úgy én eléggé jól élvezem a Minecraft videót. Nem értem, minek kellett azt behozni. Elveszem a hangerőt. Azt behozni, hogy ilyen árnyékos legyen, nem volt róla jó a régi Minecraft. Na kapcsoljuk már vissza, hogy meghalok. Megölnek. Pályány. Bro. Bro! Ezt most hagyjátok, mert újra eltelepítve a Minecraftom, gyerekek. Most azért hiszik, mert nagyon laggol, de most is laggol, azért tén. Nem értem, hogy miért laggol most így. Ott van még egy bárányos ágyunk. Aztán, hogy vas van ott. Úgy próbálok felmenni, hogy nem is engem ne kérdőjelezzetek meg. Bro! Bro! Kiláttam a egész mobból. Na, akkor menjünk úszni. Azért laggolunk egy jót. Kinek tetszett a mostani meg a régi Minecraft? Most hiszi, hogy barkácsoljuk. Tudok barkácsolni. Barkácsolok. Úszok. Fél év múlva megérkeztem. Most akit nagyon zavar, hogy itt írogat nekem a Minecraft. Bárány! Van babája. Nem baj, az túlél majd magától. Menj innen. Mi gyereket nem kell. Te állat. De ugye én letelepednék. Kis bárányt megöli a kutya. Nem lett ebből hús. Téged meg akarlak tartani. Téged mondom, hogy van mivel befordulok be. Na. Barkácsolok egy ágyat. És azután egy csákányt. Kibányászom mi a nevét? Melyik lebányászni, gyerekek van bányászni.
Time check-out, bányászás. Amíg el nem törik, addig fog bányászni. Nem tudtam elolvasni, hogy mi a baja. De ez egy rövid rész lesz. Bányászunk. Megcsináljuk a vas cuccokat. Talán vége lesz. Mert éhes vagyok. Zabálni akarok. Álmos vagyok. Ja. La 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 la. Na. Az víz. Azt tudom, hogy víz. Na, bányáztam. Megcsináljuk, amit mondtam, vas cuccokat, de utána végeztünk. Majd jön még egy videó, mert lusta vagyok sokat vágni. Akkor kell egy ilyen. És elfogyott a botom. De botot még tudunk craftolni. Kell egy ilyen, és egy ilyen. Ezt ide leteszem. Ezt bele. És kiégetem ezt. Azt, amit dobjuk már ki. Na. Megyek le még bányászni. Éhes vagyok, zabálni akarok. Na, ha már itt vagytok, itt tartotok gyerekek, és nem látunk semmit, akkor léci iratkozzatok fel, mert találtam ilyen dröldöt, vagy nem tudom mi ez, hogy ne találjak többet mászás közben. Nem tudtam felugrani. És a karakterem. Wait. Mi van? Nem tudok olvasni. Nem tudom, mi a baja most mindennek. Úgyhogy kell milyen nevét craftolni? Ládát? Jó, akkor most lepakolunk. Ide lehet, hogy letelepedek. Úgy döntöttem, hogy ide letelepedek, jó itt minden, majd vándorlunk. Picikét. Felrajt, ezt mindjárt leteszem. Kőt, ezt is, az maradhat. Cselkányt is leteszem. Ágyámat ide teszem, ez ilyen gyönyörű. Ez az első éjszakánk, addig vágjunk fát. Ezt a kutyus szeretném. Ezért, ja. Szeretnék majd csontot szerezni. Igen. Miért mondtam azt, hogy igen? Ja. Akkor elmondom szép magyarosan, hogy mit kell szereznünk. Lesz egy kutyánk, ami éppen ott csövel, valahol ott. Ő lesz a kutyám. Hogyha valamikor meghal, akkor tudom, nem lehet majd letenni. Akkor én miért tartogatom? Bocsánat a fáradt hangomért, álmos vagyok. Ez lett a utolsó ilyen, vagy első ilyen éjszakám. Itt van Buxi! Jó Buxi! Féltem, hogy megütöm. Felszedem ezt is. Na. Egy picit beszari vagyok. De majd ide egy ilyen gyönyörű szép házat szeretnék. Most csak azért csinálok most videókat, mert amúgy éhes vagyok, és várjuk a kaját. Mert ilyenkor kinek van kedve főzni. Bocsánat.
Na. Hova az ágyam? Ott. Most felhasználom a tölt fát, vagy ezt a fát, ezt. Puty, ez most ott ég. Akkor igen. Kőtucaim hol vannak? És várom az estét. De elbe kell nem akartam aludni. Igen. Letettem a checkpointomat, hogy mi ez. Inkább alszok. Úgy döntöttem. Meglaggolok is egy jó. Jó. Na, de szép csodálatos lagra ébredtünk. Van csontom. Valahol itt is volt egy milyen neve. Ból nem kaptam fenébe. Valahol itt volt egy buksi. Én úgy akartam ezt a részt befejezni, hogy lett buksink. De lehet, hogy mégsem úgy fogom. Előbb valahol itt volt buksi. Nincsen buksim. Hogyha én egy kill vagyok. Kéne zabálni. Nincsen sehol buksi. Hát, hogy nincs egy buksi. Hová tűnt buksi? Meghalt. Tucira nem. Tucira valahol itt van buks. Nincsen itt buksi. Itt van még fa alatt van. Nincs itt buksi. Meghalt. Még gyűjtök csontot, és innen költözni fogunk, mert csak egy szigeten lakok, és ez így nem menő. Te közben meghalsz. Ez így nagyon nem jó, hogy nincsen buksink. Te is meghalsz. Nem kaptam belőled húst. Akkor továbbállok. De ezt majd csak a kövi részbe leteszem a checkpointomat. Ez csak a kövi részbe. Na, sziasztok!